Sziasztok srácok! És most folytassuk tovább a Let's Play Minecraft sorozatot. Durva belegondolni, hogy ezzel most az 5. része. Szóval, hát igen, az elsőnek az előzőnek a résznek a végén az, az egy kicsit rosszul sikerült, de hát valamiért így a végén volt egy fekete képernyő, de az a lényeg, hogy ott tartottunk, visszahoztam úgy, hogy normálisan, és ugye akkor ott tartottunk, hogy hol vagy te? Hello my friend! Ilyet kapott. Itt van 33 vas összesen. Vas szettet kérnék szépen. Tetőtől talpig. Szép kis vas szettet. Nagyon szép kis vas szettet. Remélem, hogy kijön a vasból, de szerintem ki kéne, hogy jöjjön. Mi? Filápi! Mi van? Halálba zuhant egy zombi miatt. Most érted? Egy zombi miatt. De ez mi, bro? Hát de érted? Egy zombi miatt? Fú, te. Ez komoly. Igen, és ez most komolyan egy zombi miatt. Nagyon fontos a vaspáncél legelőször is. Szerintem. Azt csináljuk meg legelőször. És hát kéne redstone. És az elsőt felvesszük. Felvettük a vasszettet. Hogy nem lett kész az, hogy öltöz be. Vértest fel magad egy vaspáncéllal. Oké, hát de ez már mindjárt jobb. Nem tudom, hogy az ilyen nagy farmokhoz kéne redstone, és szerintem én lemennék a bányába. Így már sokkal jobban le tudok menni a bányába, mert így már sokkal jobb a védelem, sokkal jobb minden. Jó, igen, csak majdnem elfelejtettem, kéne csinálni vascsákányt. Mert anélkül hát nem biztos, hogy találnánk valami értékeset, és fát azt hozunk, keveset, de hozunk. Az a lényeg, várj egy percet. Helyezkedjek el egy percet. Kicsit helyezkedjek el. Na már, ez a kábel is. Na. Mehetünk is a bányába. Megyünk bányászni, hiszen azért megyünk bányászni, mert kellett, merre volt az a bánya. Jaj, nem beleestem itt, de lehet már elmentem, csak nem figyeltem. Sőt, biztos. Itt van né. Aha. Hát biztos, hogy elmentem már mellette. Sőt, garantálom.
El lehet itt menni damage nélkül is. Tudjátok, mit nem hoztam? Fákját. Majdnem leestem a mélybe. Azért fákjáért vissza kéne menni. Abból kéne vagy egyszer 64. Bocsánat. Na, szóval folytassuk. Ott tartottunk. Itt kéne fákja. De itt a szén benne, igen. Ja, hát csak lesz ott szén, szóval... Nem lehet, itt semmi fám nincs. Szóval, öcsém, most kell menjek fát vágni egy szerencsétlen izé miatt. De csak van benne botom. A ládában nem. Mi? Az hogy jött ide? Azt nem tudom. Kivágjuk ezeket a fehér fákat is most már. Nem is most biztos, hogy azt viszünk. Hát így oldalról mondom, én nem is olyan rossz ez a ház. Te honnan lősz te? Tika Creeper, figyeled! Te ott vagy. Ne! Leugrat a Creeper, ne hát. Kardot elő. Okés. Na, fekete lett az a nyíl. Már én is tudok kijazni, figyelj. Pák! Na jó. Kéne nekem egy jó pár bot. Hallom, hogy valamerre itt vannak a szörnyek, zombik. Fogadjuk, hogy ott van fent. Mutasd magad. Na jó, menjünk, nincs nekem idejém erre. De hallom, hogy itt van egy csontváz. Hallom. És fejhallgató van rajta, most hallom. Kell a husi. Jaj. De nem... Ott volt lent vas. Ott van néha. Volt. Csak valahogy le kéne oda. Na jó. Hoztam magammal vizet? Nem. Ha leugrok oda, meghalok. Kéne hozni vizet is. Meg ilyeneket. De hol a vizes földröm? Emlékszek, hogy volt, nem? Vagy nem volt? Nem tudom. Azt nem volt. Nekem csendes a játék, hát akkor OBS-be. Majd mert mindjárt jobb szerintem.
igen, ebből akarom az utat csinálni. Ezt kell lesz szedni rendesen. Andezit. Csiszolt andezitből akarom majd. Igen. Hozunk egy vizes vödröt. Csak a farmot azt nem tudom merre legyen. A vasfarm az mindenféleképpen arra kell legyen, mert a mobok ott nincsenek annyian. Vagy mi? Vannak fölöttem. Ez is mind a hangos. Szörtség. Itt a zombi felettem. Csak kéne még egy ízét csinálni, amúgy ládát. Legyen legalábbis itt dupla láda. Úgy, né. Na, ez az. Itt már lesz hely. Itt már nem kell spórolni a helyjel. Alszunk egyet. Csak nem fog tudni eludni, mert a mobok vannak a közelben, mi? Nem. Ki kéne világosítani már azt a helyet is amúgy. Felül. Beszámolom. Mutasd magad, zombi! Ennyit tudsz, ennyit tudsz, 2 hit lellek. Egyelőre csak simán kivilágítsuk így, de majd fogok terődni vele, csak egyelőre ne legyenek itt mobok. Jaj! Nem így akartam. Kéne egy water bucket. Nem tudom, egy vizes vödör, bocsánat. Megyünk a vizes vödörrel le a bányába. Kaját ezt kitesszük ide. Majd lehet hozhattam volna több kaját is. Hozok is. De soha nem tudok lenni a bányában normális, mindig egyre több kaja. Majd kéne több kaja. Hát ha így folytatom, soha nem fogok lenni abba a bányába. Innen sütni. Ezt kisütjük, és itt lent hagyálok búzába. Hát na, elég szarul. De kicsit lehet aratni. Annyira van kaja, értitek? És lehet a mikrofont így feljebb tenném, innentől vagy jobb-e. Na ennyi. Ültessük vissza. Ültessük vissza azt, hogy csak tudunk. Meg ilyenek. FPS. Csikét kevés. Most az OBS-ben már több ezért tudok. Szóval lehet a 110 FPS. Én nem látok annyit, de én a gépemmel, srácok.
teljes képernyő felbontása. Jelenlegi. Már mindjárt más nektek is. Tik azt hiszem 80 FPS-t láttok. És én meg csak 75-öt. Oké. Csinálunk hengereket, szaporítsuk az állatokat. És utána már tényleg mehetünk bányászni. Csak izét kellett keresni, redstone-t. A csirkékben mennyien vannak. Mindenki kap. Mindenki kapott, ugye? Ja. Többiből neked csinálunk búzát. Búzából kenyeret, bocsánat. Csinálunk jó finom kenyeret. Most egy vihar, jól látom. Azt át kéne aludni, mert nincs még villámhárítóm. Igen, ez vihar. Ó, jaj. Benne gyulladjon a házam. Aludjuk csak át. A vihart. Várt mindjárt jobb. Cső, te nem támadsz? Menjünk. Menjünk, én azt mondom. Hirtelen azt hittem egy pillanat, hogy le fogok esni. Hova kéne? Okés, meg volt a clutch. Nádom. Ő meg is szedte nekem a vasat. Látod, nem kell még a csákányóval csikoptatnom. Csak ide kéne tenni a fákját. Oh, hello! Na, a fákjámat kiütötte. Szia, Pókica! Mondjuk én személy szerint én baltával jobban szeretek ütni, de... Nem tudom, vegyem el a rezet is. Elviszem a rezet is. Most elviszem, hogy... Majd akarok egy kihívást, ami az, hogy... az ilyen nyersanyag... Ó, itt a vas, mi meg is érte kiszedni. Minden nyersanyagból legyen meg egy ládával. Mi vas van ezen a helyen? Hogy fogok feljutni, azt nem tudom. Itt építettem fel, azt hiszem. Lehet a mai részt itt fogjuk befejezni a bányában. Nem azt, hogy viszek otthonra alapanyagot, de azt majd ilyen nagy sálkerekkel kéne, sálkerboxokkal. Ez az most már lehet izém is. Hogy hívjákom? Ilyen világító tinta táblán, vagy akár ilyenek, tudjátok. Ezt itt kiszedjük a vasat.
Jön kell most a vas. Ez ilyen farmokhoz, meg igazából mindenhez fontos a vas. Mi van itt lent? Nem tudom, most még nem megyünk le egyenlőre olyan mélyre. Itt is van még egy kis vas. Mai videó nem lesz olyan nagyon hosszú, leghosszabb. Na, mit csinálsz? Azzal harcoltak egymással? Na? Engem lőjé! Nekem is van ilyen. Játékosnak nyilat lő. A játékosok nyilat lő. Annyi loot lesz itt. Jó vég. És már nem kezdenék bele. Ott van fény, vagy ottan csak a látótávolság olyan szar? Szerintem csak a látótávolság, ugye? Ja. Szerintem, hogy ott van fény, és ott ki lehet menni. Hát ez túl szép lett volna. Hoppá! Hogy kiszúrtam itt a vasat. Itt is van még mögött, figyeld! Itt a vas. Itt a vas, hol a vas? Ez nem az a tónak a... Nem, vissza. Ez nem az a tónak az, ahogy nem lehet felmenni. Akkor itt van fölöttem a szén. Nincs mivel felépítsek. Hoppá! Itt van egy kis rész. És mindjárt eltörnek a kőcuccaim. De úgy minden. Kőcucc. Hallom valahol a pókot. Ha merre van az a pók? Itt is van sok andezit. Andezit az nem olyan ritka. Szóval, ja. Úgy az utat azt akár el kéne kezdeni most is. Olyan játékvégi terv... Hoppá! Nagyon játékvégi terv lenne, de... Most így igazából értitek. Hogy tudjam, hogy mit már majd építsek. Tudjátok, mi lenne jó ide? A jó kis Night Vision. Night Vision Potion. Denevér! Denevér! Kapott, milyen hány HP van annak a denevérnek? Na kapott egy sallert. Csak ezt akarom megnézni, hogy az a gyémánt? Fixen nem. Nem. Nem hittem volna elhelyez gyémánt. Nem tudom, hogy lemenjek el oda.
Nem tudom. Igazából... De nem lehet. Még mindig nincs redstone. Redstone-om. De hogy nincs redstone-om? Itt ez a legnagyobb kérdés, hogy nincs. Hoppá, ezt nem így akartam, bocsánat, chat. Hogy nincs redstone-om? Nem hiszem, hogy most tényleg fogok én oda menni. Szerintem töltsük az építésre az időt. Vagy én nem tudom. De hát, ha van még itten egy jó kis cuccok, vagy egy kis rész. Ez nem olyan jó cucc. Hogy menjek le. Ott kell felmenni, jól látom. Igen. Meg kell nézni, hogy kb. Itt. Ez mi ez a sebzés? Ez mi volt? Ja, a zombi éppen hátba. Szerintem én lemegyek. Mert itt már is nem nagyon van több cucc. Értitek, és milyen nincs több cucc, azért nem tudom, hogy... Jó, nem tudom, mi kéne. Nagy farmokhoz. Szerintem a következő részben elmegyünk vándorolni. Ott a vasni. Itt is van vas, hé. Hé, hát én ezt hogy nem vettem észre? Ne! Most már biztos, hogy lemegyünk, csak nem így akartam lemenni. Egy kicsit másfajtaképpen. Másféleképpen. Itt a vas, lavas. Itt van creeper, minden. Minden is van. Csak az, ami kell, nincs. Hú, milyen hányan vannak ezek. Jönnek csordába. Csordába jönnek. Na! Te mindig így be vagy töltve, vagy hogy? Hú, de repült fölöttem az a nyíl. Elég sokan vagytok. Elég szorulós a helyzet. Nem tudom, hogy igaz, meg fog halni. Srácok, nem tudom, hogy ti megengedtek el, csak egy másodperc peaceful, de csak ennyit. Ennyit. Nagyon köszönöm szépen, de mi? Ott van peacefulon, békés. Egy másodpercet, nem többet. Ennyit. Köszönöm szépen mindenkinek. Csak épp most nem akarok meghalni, most ugyanide visszajönnék, ugyanúgy meg lenne mindenem, nem látok értelmét. Csak menjünk fel, nagyon gyorsan menjünk fel innen. Honnan jöztök ti? Gondolom, hogy innen spawnolnak le. Igen. Így kell világosítani az egészet. Robbanj, robbanj! Csat! Meg fogok halni. Oké, halt. Ő is halt, nem csak én, mindjárt. Kiszedjük a vasat, most nem közelek hozzánk veszély. Ott is van vas. Hát egy vas van itten. Most már nem is kell lesz vasfarm, vagy mi?
annyi vas van. Nézzétek, már 30 vasat szed. Na, mondjuk 30 vas kell egy szedhez, de kopik ez a szed olyan gyorsan. Figyelj, de veszélyes a shoulder. Né. De veszélyes a shoulder. Olyan utálom. Arany! Kaptam aranyat! Ment egy hazán. Ez mi volt? Ez mi? Ez mi? Mi ez? Ó, az a dobálós... Nem már, ott a redstone, ott a redstone. Most kéne meghalni fél HP. Még egy perc békés, oké? De esküszöm, hogy a következő részben nem fogok aludni, és csak nehéz difficulty leszek, oké? Csak nehéz difficulty, ezt tudjátok mit jelent? Tudod mit? Srácok. Cserébe mit dobjak ki? Cserébe kidobok fájó szívvel 10 vasat. Hát azért az elég sok, 10 vas. Tessék, ott van. A békésért cserébe, meg a következő részben csak nehéz difficulty-ban leszek. Nehézségen. Hol találtam azt? Ó, milyen szép ott a redstone. Az úgy, hogy sokat ad. Mennyit ad a redstone? 5-öt. Nagyon jó, csak nem elég. Nekünk kéne vagy egy olyan 100 darab körül. Már van még redstone. Nézzük meg, hogy nagyjából a redstone egy a 4-es szint körül van. Ja, ott van még egy kis rész. Magadban vagy nem vagy veszélyes, csak mondom. Öcsi. Itt volt az arany. Mi? Nem már, srácok, nem már. Nem tudom, merre vannak a cuccaim, és annyi vas volt nálam. A jó vágás, és ugyanoda vissza fogok jutni, oké? Ha vissza is jutottam, olyan 10-15 perc után visszajutottam. De hé, egy robbanástól így fel tudok, és hogyha kiléptem volna, akkor nem lett volna ilyen robbanás, hogyha egyből shieldeltem volna, egyből, hogyha így, és egyből jobb klikkel szállok ki, akkor nem működik. Akkor minimum még kellett volna jobb klikkelnem egyet. Hol a nadrágom? Vagy cipőm, bocsánat. Na ja. Szóval folytassuk. Folytatjuk. Kész is. Most már van 3 darab aranyunk. Hallom, hogy valami lép.
fel kell dolgoznom most, mi történt. Csak azt hallom, hogy valami lépked. De ez a legrosszabb hang ebben a játékban. Ez a ez, mikor ez a ilyenkor szerencsére megmenekültem. De most ezt ti is láttátok, ugye? Ezt ilyenkor remélem ti is lássátok. Kilépek egy kicsit feldolgozni. Ezt látjátok ti is. Indály, az biztos. Hát egy a Minecraft sorozatban vagy mennyi halál közeli élmény lehet? Kilépek egy kicsit a játékból, eszek valamit, és utána folytatjuk, de nem vizélek. Nem lesz itt vége a résznek. Még játszunk vagy 20-30 percet, szóval ja. Csak épp lesz egy vágás. Visszatértem. Már töltődik is be a játék. Itten. Most sokat várunk. És ugye, ha jól emlékszik, ott vagyok a bányába, ugye? Igen. Nem várom meg, hogy betölt egy ide, utána úgyis betölt, szóval. Au. És fellém lökte! Na már! Még van vas. Ott a vas. Gyere ide, denevér! Ez honnan jött? Hello. Gyere, Creeper, robbans fel! Gyere te is! De örülök nektek, hogy ketten támadtok, meg amúgy. Hát ez nem ér, ketten támadnak. Eltört a pajzsom. Az nem jelent túl jól, amúgy kéne csinálni egy újat. Aztán nincs hozzá elég fám. De van. De az nem jó, akkor nem lesz egy fából. De van elég. Csinálunk egy új shieldet. Új pajzsot. És eltört a régi. Ott beleszaladtam a vasba. Nem gondoltam volna, hogy ilyen gyakori a vas. Hopp, itt a redstone. Csak itt valahogy alá kéne építeni. Blokkal. És itt még van lejjebb.
Ez a bánya, ez konkrétan ez végtelen. Vagy kell lesz egy olyan lejáratot csinálni. Hogy... azt jól látom ottan? Én azt... az már eredeti gyémánt. Áj, de jó azt látni. Csak nem nagyon vannak cuccaim. Én most menjek úgy oda. Ez a helyzet. Örülök, hogy ezt a redstone-t kiszedtem. Kéne szedni blokkot, követ. Ezt már tudjuk, hogy ott van, vagy bármilyen építési anyagot. Szedünk. Oda megyünk, kiszedjük a gyémántot, és talán egyből felmegyünk. Felépítünk vissza. Csak a fénylő squidát még kéne. Ezzel mennyire vagyunk mélyen? -1-es szint, és ott még mélyebben leszünk, itt ez a baj. Kell lesz ide egy szép lejárat. De így igazából szerintem olyan... múltkori részben feljutottam egy 3x64... nem, 1x64 blokkból. Szóval szerintem most 3-4x64-ből fel fogok jutni. Mondjuk most mélyebben vagyok, de... ja. Van kaja nálam? 18 kenyér, ez még bőven elég. Csak a csákányom fog elkopni. Nem kéne jobban koptatni. Az összes blokk, ami nálam van, az hát ennyi. Miért nem túl sok? Lent mennyire vannak sok mobok? Az a gyémánt, amit láttam. Méghozzá 2 helyen van. Itt, ott is, ott is. Fel kéne fedezni azt a kanyont is, nincs mese. Craftolunk fákját. Muszáj felfedezni. Le kell oda menni. És heal. Veszünk egy fákját. Ott még van arany is. Oké, és sikerült a clutch. Van redstone. Az Enderman az nem bánt minket. Legelőször mindenféleképpen ki akarom világosítani a terepet, világítani. Kiszedjük a gyémántot. Csak itt ez egy blokkos. És igen, ez real dia. Ez egy eredeti gyém. Mi? Honnan? Honnan mi? Fákja. Nem akarom nagyon összegyűljenek. A zombi falusi. Ne. De ezt nagyon kivilágítsuk. Most nem halhatok meg. Még a zombi is kapott egy kis damage-et. Lehet kéne enni.
Megyünk. Gyorsan. Még együnk. Együnk még. Creeper. Ezt kivédjük. Nagyon jó. Ezt kiszedjük. Aranyt kiszedjük. Nem haragudtak meg, én most bekapcsolnám ezt. Lépések. Merre? Balra? Lépések. Az én vagyok, ja? Itt is van gyémánt. Mi van velem? Mi van ma velem? Hány gyémántot szerzek ma? Hoppá. El fog törni a kardom, baltám, mindenem. Lazurit. Ott is kiszedjük. A csákányom is el fog törni. Nem jó. Itt dobjak ki. Kéne új cuccokat csinálni. Itt bezárkózunk itt egy kicsit. Itt is van gyémánt. Mi van velem ma? Bárhol megyek, és gyémántot találok, de... Hát ja, bárhol megyek, sok gyémánt, játék löki nekem be a gyémánt. És esküszöm nem cheatelek. A cheat ki van kapcsolva a parancsok. Ez mi? Mi ez? A kicsikét leterepszünk. Hát kéne vas cuccokat csinálni. Amúgy is ki kéne sütni a vasat, szóval. Ja. Kisütjük. És azt, ami nem kell, azt dobjuk ki az inventoryból. Leül ez sem kell. Az, hogy a vizes földrök meg ilyenek kellenek. A shoulder is kell. Csak lehet, hogy sorrendbe kéne állítani. Egy kicsit átszortíroz az inventorim. Most van időm. Gyémánt az elsődleges. Arany másodlagos. És így tovább. Kis szortírozásba ráfért. Így szépen elszortírozzuk őket. Csak az ilyen íjakat is ide tesszük. Bár az íjat, az egyiket, azt úgy. Jobb oldalt lesznek ezek a blokkfajták. Blokkok. Így. Az egyéb az meg itt középen. Na ja. Így ezek nagyjából elszortírozva az inventorim. Ja, vas. Csinálunk. Basszus. Csak 2 izém van. 2 fám.
csak... Nekem csak 2 fám van. Akkor kard és csákány, ami kell. Ami nagyon fontos. Ennyi, nincs több kard. Kardhoz csak ennyi kell. Kard. És egy csákány. És nincs több fám, ennyi volt. Akartam volna még egy fejszét is, de nincs több fám. Ezekkel kell túlélnem. Most hát a gyémántér akkor is megéri, hát még persze, hogy visszamegyek azért a gyémántér. Zombi hörög jobbra. De nem lesz túl könnyű dolgom, az is biztos. De még amúgy mondanám azt, hogy csinálok egy fákját, de hát mondjuk 4 fákjára még pont kijönne. Csinálok egy 4 fákját, ezt ennyi. Több fákját sem tudok megcsinálni. Teljesen elfogytam fából, szóval ez 0 fa, 0. Még így is jó, hogy hoztam magammal. De nem azt, hogy csinálok 2 cuccokat, de igazából tök mindegy, mert 2 cuccot is tudok csinálni bot nélkül, meg fa nélkül. Szóval így igazából mindegy. Ezt megvárjuk, még kiég. Vagy kisül, ég. Mit tudom én? Ez most sül vagy ég? Megvárjuk. És ezután muszáj kimerészkednünk. Ennyi cuccokkal, ennyi mindennel muszáj kimenni. Csak 10 kenyerem van, kajám sincs több. Szóval ezt nem tudom. Muszáj túlélnem. Itt a -16-os magasság. Itten fényképezek egyet magamnak. Ha meghalnék, akkor tudjak ide lejönni még egyszer. Meghalt egy pók. Pókok meghalnak fall damage-be, vagy mi van itten? Ezt nem lehet tudni. Pókok rendes meg tudnak halni fall damage-be. Ezt csak azért sütöm ki itten, hogy ne legyen annyi hogy legyen több helyem. Gyerünk már! Mi tart ennyi ideig? Meg még helytakarékos üzem volt, figyeld? Nem helytakarékosság ez, de... Víz az kellhet, fákja kellhet, minden kell most, egy buzzásó. Szóval ezzel tudunk majd gyújtogatni. És belemelek a saját üzembe. Mindegy, jó lesz. Ezeket most nem viszem magammal. Habár de, crafting table-t, valamit akarok csinálni. Most a kemencét nem hiszem most magammal vissza. Na és én most elköszönnék tőletek, hiszen hát ez a rész az így egy kicsivel jóval hosszabb volt, mint az eddigiek. Szóval szerintem a következő részben, hogy ugyan innen folytassuk. Holnap lesz a következő rész. Amúgy igen, tudom, kimaradt a tegnapi videó, csak nem nagyon volt időm forgatni. Feliratkozni, meg lájkolni el, ne felejtsetek, na sziasztok!